Egyébként meg fölemeljük a botunkat, akkor már is a szöge más az egésznek, és magasabban tudjuk vezetni a csalinkat. Tehát ez is egy apró trükk, hogyha nagyon nem bírunk vele és nagyon kopog, akkor akár egész magasra kell fölemelnünk a botunkat, hiszen akkor onnan föntről, mondjuk attól függ milyen hosszú a botunk, akkor fönt van a botunknak a spicce, és magasabbról úgymond vezetjük a csalinkat, és már is máshogy tudjuk egy picit vezetni a csalinkat. Tehát nem mindig ez a módszer a jó, hogy itt tartom, és akkor itt vezetem. Ez egy alap, mondjuk így mondom, de ezt lehet így trükközni dzsigelésnél is, wobblerezésnél, meg főleg ezt így a bottartás, akár bele is mártani a vízbe, hogyha szükséges. Bele is szoktam mártani a botspiccet, úgyis a wobblernél érezni fogom, hogy gyönyörűen veret, lekoppan, nem koppan, vagy éppen egy süllő oda koppan.